people that I love so much. És annyira jó, hogy a 206 emberen belül látom azokat az arcokat, akiket én annyira szeretek. Látom, hogy itt van Sándor, Judit, Árpád, László, Tamás, István, és még a többiek. Nagyon-nagyon szeretlek benneteket. Well, I know a lot of you have probably heard this a lot, but it's a little bit of a cliché. Tudom, hogy hallottátok ezt már sokszor, és ez egy picit olyan klisé ízű. But we all hear that timing is everything. How many of you guys have heard that? De ezt szoktuk hallani, hogy az időzítés a minden. Hányan hallottátok már ezt? So not only do I have 35 years in this industry, Tehát az egy dolog, hogy nekem van 35 évem ebben az iparágban, but I've been with over 19 companies. My Daily Choice is my 19th company. de nem csak 35 évet töltöttem el, hanem ez a 19. cégem. 19 cégben dolgoztam, a My Daily Choice a 19. And a lot of you could be saying, well, why so many companies? Nagyon sokan kérdezhetitek, hogy ennyi cégnél? Because 35 years ago, someone sold me on a vision. Azért, mert 35 évvel ezelőtt valaki eladott nekem egy víziót. And I know that you probably have heard the phrase, you know, people perish, people die for a lack of vision. Lehet, hogy hallottátok ezt már, hogy az emberek azért halnak meg, mert nincs víziójuk. And I was told 35 years ago that there was two things that I could get in this industry. És 35 évvel ezelőtt nekem azt mondták, hogy 2 dolgot szerezhetek meg ebből az iparágból. One is I could make as much money as I could dream about. Az egyik az, hogy annyi pénzt kereshetek, amennyiről csak álmodom. And the other one was to have real true freedom. És a másik azt mondták, hogy igazi, valóságos szabadságom lehet. So I don't know how many of you were told this, that if you just worked hard, really hard for 5 years, then you'd never have to work for the rest of your life. Nem tudom, hogy hányotoknak mondták már, hogy de hogyha keményen dolgozol, igazán keményen 5 évig, akkor nem kell dolgoznod soha többet az életedben. And so I believed in it. Én ezt elhittem. And I still do. És még mindig elhiszem. But I had a bunch of companies that let me down. De volt jó néhány cég, aki elhagyott engem. And I had a lot of owners that let me down. És volt egy jó pár tulajdonos, aki elhagyott engem. I had companies that went out of business. Voltak cégek, akik eltűntek az iparágból. I had companies that were shut down by the government. Voltak olyan cégek, amelyeket a kormány záratott be. I was in companies that got acquired by other companies. Voltam olyan cégben, amelyiket felvásárolta egy másik cég. I had some of the most awful uplines. Volt olyan, amikor a lehető legrosszabb upline-om volt. But I never forgot the promise. De én soha nem felejtettem el az ígéretet. I had so tragic stories in the past 35 years. Annyira tragikus történeteim voltak az elmúlt 35 évben. And even 3 times I said I retired from the industry. I'm not doing it anymore. És már 3-szor is azt mondtam, hogy én már nyugdíjborzom magamat ebből az iparágból, és soha nem fogom többé csinálni. I'm done. Kész vagyok. And there's a phrase that I love to share with you. De van egy mondás, amit szeretnék veletek megosztani. The phrase is a luxury experience once becomes a necessity. Az, hogy a luxus, amit egyszer megtapasztaltál, az szükségessé válik, a szükségeddé válik az életedben. So a lot of you may not have experienced this yet. Lehet, hogy sokan még nem tapasztaltátok meg ezt eddig. But I've experienced making a lot of money in a month and not doing anything. De én már megtapasztaltam azt az érzést, amikor rengeteg pénzt keresek egy hónap alatt, és mégsem nem csináltam érte semmit.
I've been blessed to make enough money in a month that it made me feel guilty. Tehát én áldott voltam, hogy annyit kereshettem egy hónapban, amitől még szinte bűnösnek is, rosszul is éreztem magam. Now, I worked really, really hard to make it happen, Nagyon keményen dolgoztam azért, hogy ez megtörténjen. but this is the only industry where you work really, really, really hard for hardly nothing. De ez az egyetlen iparág, ahol amikor nagyon-nagyon keményen dolgozol, aztán utána semmit. It's like any other business that an entrepreneur starts. Sorry, excuse me. It's like any other business that a person would start. De bármilyen más üzlet, ahol egy vállalkozó elindulna, Amazon for the first 10 years made no money. az Amazon például az első 10 évében nem csinált pénzt. How many people would like to own Amazon today? Ki szeretné, hogy az övé legyen az Amazon ma? But no one wants to go through the hard 10 years. De senki nem akarna keresztül menni a kemény 10 éven az elején. So this business is very much the same. Tehát ez az üzlet nagyon hasonló. Just like any sport. Ez ugyanolyan, mint a sport. We see an athlete that's a superstar. Látunk egy sportolót, aki egy szupersztár. We see singers like Shandor become superstars. Látunk énekeseket, mint például Sándor, aki szupersztárrá vált. We see actors and actresses that overnight become superstars. Látunk színészeket, színésznőket, akik úgy tűnik, mintha egy nap alatt váltak volna, egyik napról a másikra váltak volna szupersztárrá. But then you watch the story of their lives. Aztán megnézed az életük történetét, and you find out that Brad Pitt used to dress up in a chicken outfit. Aztán láthatod például, hogy Brad Pitt abban a csirkejelmezben öltözve kezdte. For a chicken restaurant. Ez a csirkejelmezt vett fel egy csirkét áruló étterem reklámozására. None of us get to hear the stories before the superstar story. Nagyon ritkán halljuk a sztorikat az előtti időpontból, mielőtt ők szupersztárrá váltak. So you got to get the right expectations. Tehát megfelelő elvárásokat kell állítsál magaddal szemben. MDC is not a get rich thing. A My Daily Choice az nem egy gyerünk gyorsan gazdagodjunk dolog. I meant to say get rich quick. Én úgy értem, hogy nem az a pillanatok alatt gyors gazdagodjunk. But that's better than what most people are on their current program is getting broke really slow. De ez még mindig sokkal jobb, mint amire az embereknek a nagy része van programozva, hogy menjünk tönkre lassan. So I just had this vision that if I really worked hard and put a lot of effort in, that one day I would get this incredible reward and harvest. Nekem az volt mindig a vízióm, hogy ha beleteszem a kemény munkát, akkor egy napon megérik a gyümölcs, és megtörténik ez az aratás, amire várok. So I've always prayed for MDC and Josh Zwagil. Én mindig az MDC-ért és Josh Zwagilért imádkoztam. It just didn't seem like it was ever going to happen. Csak nem úgy tűnt, hogy ez valaha meg fog történni az életemben. I even started my own network marketing company twice. Én még a saját network cégemet is elindítottam kétszer is. And people think that, you try to catch a trend. Az emberek mindig megpróbálnak elkapni egy trendet. And I was catching the trend of the internet. Én el akartam kapni az internet trendjét. I knew everybody one day would have a personal website. Tudtam, hogy egy napon mindenkinek lesz egy személyes weboldala.
So I paid for a lot of money to create a software where people could build their own website. De egy csomó pénzt fizettem egy olyan szoftver létrehozásáért, hogy az emberek saját maguknak a saját weboldalukat tudják létrehozni. Everything was going awesome. Minden nagyszerűen működött. Then all of a sudden I seen people stop their monthly payment on their website. Aztán egyszer csak észrevettem, hogy az emberek elkezdték a havi díjakat nem befizetni a weboldalon. And I knew these people really well. És én elég jól ismertem ezeket az embereket. So I reached out to people and said, why would you stop paying for your website? És akkor megkérdeztem őket, hogy miért fejeztétek be? They said 2 reasons. 2 ok miatt. Too technical. I just couldn't figure out all the technical stuff that you need to build a website. Ez túl technikai, de nem tudtam rájönni a különböző technikai modulokra a website-ok belül. And the second reason is I can get a free website on MySpace. És a másik az volt, hogy amúgy meg tudok egy ingyenes saját weboldalt kapni a MySpace-en. And not too long afterwards, És nem sokkal később a Facebookon. So why do people need to build a website if they can get one for free? Minek kellene saját weboldalt építeni, hogyha kaphatok egyet ingyenesen is? Wasn't a good business model. Ez nem volt egy jó üzleti modell. So you got to watch how things go up and down. Tehát láthatod, hogy a dolgok először felívelnek, aztán feleívelnek. I don't know if they have this phrase in Europe. Nem tudom, hogy van ez a mondás Európában. But they call it the 7-year itch. Ezt a 7 éves hullámnak mondjuk. I see Arpad's head go up and down. Látom, hogy Árpád bólogat. And this is where maybe in a relationship or maybe in a company, we're just not excited anymore. Ez a 7 éves ciklus, amikor talán egy kapcsolat, vagy akár egy cég már nem tűnik olyan lelkesítőnek. I used to be that way with working out. Én pont ugyanígy voltam a testedzéssel is. I'd work at the gym 4 days a week and the martial arts studio 3 days a week. Én heti 4-szer edzőteremben edzettem, küzdősportoztam heti 2-3-szor. Amazing shape. Fantasztikus alakom volt. And then all of a sudden I got hurt. I hurt my knee. Aztán egyik pillanatra a másikra lesérült a térdem. Had surgery. Megoperálták. Got married. Megházasodtam. Have new baby. Gyerekem lett. Not interested in working out anymore. Nem érdekel túlságosan többé a gyúrás, az edzés. New priorities. Mert újak lettek a prioritásaim. New things that excited me. Más dolgok lelkesítettek engem. Can everyone feel where I'm coming from? Értitek, hogy én miről beszélek? So can that happen also in your MDC business? Ez ugyanez megtörténhet mondjuk az MDC üzleteddel. Yeah, in network marketing, they usually call it a 3-year itch. A network marketingben ezt egy 3 éves ciklusnak szokták hívni. Because our expectations when we get in is it's growing. Mert a várakozásunk, amikor elindulunk, akkor nő. And then it's growing. És nő. Then it's growing. És tovább nő. Everything's excited. Minden fantasztikus. And then we have a month where it doesn't grow. It stays the same. Aztán van egy olyan hónapunk, amikor nem nő, hanem ugyanaz marad. And we all know that thoughts are things. És mindannyian tudjuk, hogy a gondolatok dolgok. So instead of being excited, we go, uh-oh. És a lelkesedésből odaérünk, hogy uh-oh. Am I telling the truth? Igazat mondok? And we're no longer focusing
on the excitement, we're now focused on what's wrong. És ebben a pillanatban nem arra fókuszálunk, ami lelkesít minket, hanem az, hogy mi a hiba. Why is my volume going down? Miért esik le a forgalmam? What's wrong with these people? Mi a gond ezekkel az emberekkel? And then we go into management mode. És akkor átmegyünk management módba. So now we go to all our people and try to help them build their business. Aztán elkezdjük keresni az embereket, és elkezdünk segíteni nekik, hogy na most segítek neked építeni az üzletedet. And now all our thoughts are on something opposite that got us to where we were going. És most az összes gondolatunk pont ellentétes azzal, mint ami elvinne minket oda, ahova szeretnénk menni. I don't know if a lot of you have ever seen people race cars. Nem tudom, hogy láttatok-e valaha embereket autóversenyezni. But when you're out front and there's no one behind you, it's fun to race. Tehát amikor elő vagy, és senki nincs mögötted, akkor élvezet vezetni. Then all of a sudden, the guy on the headset says, watch out, Judith's driving faster laps than you. Aztán utána a fejhallgatódba egyszer csak bemondják, hogy vigyázz, Judit gyorsabb köröket fut, mint te. And I look in my rearview mirror and I don't see anybody. És akkor belenézek a visszapillantó tükörbe, de nem látok senkit. Just driving. Csak vezetek. Then all of a sudden I look in my rearview mirror and I see a speck. Aztán utána a visszapillantómban látok egy pici foltot. And then the next lap, the little speck gets bigger. A következő körben a kicsi pötty az nagyobbá vált. Now all of a sudden Judith's right on my bumper. Aztán a következő körben már a Judit ott van a fenekemben. And I start making huge mistakes. És elkezdek nagy hibákat elkövetni. Because I'm spending all my time looking in my mirror. Mert az összes időt a visszapillantóba nézve töltöm. I'm not looking forward anymore. Mert nem előrefele nézek többé. And that's exactly what Judith's looking for. És pont erre vár a Judit. For me to make a mistake. Arra, hogy én hibázzak. So she can pass me. Hogy meg tudjon ő előzni engem. Have any of you done this by accident? Van bárki, aki csinálta ezt valaha úgy véletlenül? I'm 60 years old. Én 60 éves vagyok. I keep doing this at 60. Én még 60 évesen is elkövetem ezt. Focused in front of me, focused in front of me, focused in front of me. Előre fókuszálni, előre fókuszálni, előre fókuszálni. So excited about the future. Így annyira lelkes vagyok a jövő iránt. Then the next thing I do is I turn around and look in my rearview mirror and it's like, who are all these new leaders coming into MDC? Aztán hátrafordulok, vagy belenézek a visszapillantó tükörbe, hogy ki a fene ez a sok új vezető, akik jönnek be a My Daily Choice-ba. Listen to this, you guys. Figyeljetek erre. The lady that broke my record, Stanisha Graham. Az a hölgy, aki megdöntötte a rekordomat, Stanisha Graham. Stanisha Graham, yes. Stanisha Graham. She hit 100K faster than me. Ő gyorsabban elérte a 100K-t, mint én. And there's only one thing that she did different than me. Ő csak egyetlen egy dolgot csinált máshogy, mint én. My first month, I brought in 81 personally sponsored people that bought product. Én az első hónapomban 81 frontot hoztam be, akik vettek terméket. In her first month, she brought in 94. Az első hónapjában 94-et hozott be. If you bring in more people faster than other people, you break their record. Gyorsabban kell behozni több embert, mint mások, és rekordokat döntesz. And now all of a sudden, you start looking at what MDC is for these people. És akkor elkezdik az emberek nézni, hogy mit ad az MDC ezeknek az embereknek. Have any one of you heard of a Candice Bird Davis?
Hallottatok valaha Candice Bird Davisről? Guess who introduced me to Candice Bird Davis? Találd ki, hogy ki mutatott be engem Candice Bird Davisnek. Stanisha Graham. Stanisha Graham. I reached out to her when I got into MDC. Én felhívtam őt, amikor beszálltam az MDC-be. And I said, you got to come with me. You got to come in this Mondtam company. neki, hogy jönnöd kell velem. I said, put me on the Zoom with the 5 of your best people. Mondtam, hogy az 5 legjobb embereddel tedd be, vagy az 5 legjobb embereddel hozzál össze egy Zoomon. And I talked about the future. És én a jövőről beszéltem. I talked about the vision. A vízióról beszéltem. And she came back to me a day later. És ő visszatért hozzám egy nappal később. She said, I made a decision to just stay in TLC. I'm just going to stay with the company that I'm with. Hogy azt a döntést hoztam, hogy én a TLC-vel maradok, azzal a céggel maradok, akivel eddig dolgoztam. And then Candice called me. Utána Candice hívott engem. And said, will you work with me? Will you do what you said you were going to do with Stanisha? Will you do that with me? Dolgoznál velem? Amit Stanishának mondtál, hogy megtennél vele, megtennéd velem is? I said, absolutely. És mondtam, hogy persze. 4.5 years later. 4,5 évvel később. Stanisha comes in the company. Stanisha beszállt a cégbe. And breaks my record. És megdöntötte a rekordomat. And she's under Candice. És a Candice alatt van. What if I would have stopped? Mi lett volna, hogyha én megállok? What if I would have quit? Mi lett volna, hogyha kiszállok? You always know that you're looking behind when you say the following things. Tudd, hogy mindig hátrafele nézel, amikor a következő dolgokat mondod. When you need somebody or something to do something for you. Bármikor, amikor valakire szükséged van, vagy valamire, hogy megtegyenek valamit érted. Oh my God, if only Arpad would help me. Ó, csak hogyha Árpád segítene nekem. If only Josh would help me. Ó, csak hogyha Josh segítene nekem. Look what Josh is doing for these other people and he's never done anything for me. Nézd meg, mit tesz Josh ezekért az emberekért, és soha semmit nem tett értem. We start blaming everything. Figyeld, amikor elkezdünk hibáztatni mindent magunk körül. Including the people that are in our team. Ebbe beleértve az embereket is, akik a csapatunkban vannak. I've never done this. Soha nem tettem ezt. That's the biggest lie I've ever told. Ez a legnagyobb hazugság, amit valaha mondtam. I do this all the time. Én mindig ezt csinálom. I have to have my wife remind me. Nekem kell a feleségem, hogy emlékeztessen engem. I told my wife years ago. Mondtam a feleségemnek évekkel ezelőtt. I always say to her, what does MDC have to do for Robert Hollis? Mit kell a Minded Choice-nak tennie Robert Hollisért? Pay us on time. Időben fizetni. That's it. Ennyi. That's it. Ennyi az egész. Because I'm a human being. Mert én egy ember vagyok. Why is just Josh helping those people out? Miért segít azoknak az embereknek Josh? Oh, now he has a corporate headquarters. Most már van egy corporate iroda. I wish Josh would have done the meetings for me. Ahogy szeretném, hogyha Josh nekem is tartott volna meetingeket. All these people get to fly in. Akkor az emberek biztos jöttek volna. They got a better tech than we did. Nekik jobb a technológiájuk, mint ami nekünk volt az elején. It's not fair. They get to use the new technology and the new compensation plan. And when I got in, I had to use the old technology. Ez nem igazságos, hogy nekik már az új technológiájuk van, és az új komptervük, és amikor én beszálltam, nekem csak a régi technológiám volt. Let me tell you what this is like.
De hogy mondjam el, hogy ez hogy néz ki? Whether you guys believe this or not, I believe that Apple as a company, the company Apple, Tehát ha hiszed, ha nem, a cég, az Apple cég, I believe it's going to continue to be the most successful company. én úgy hiszem, hogy ez lesz továbbra is ez lesz a legsikeresebb cég. So do I own Apple stock? Tehát van Apple részvényem? Yes. Van. But you know what most people will say? Tudod, hogy mit mondani a legtöbb ember? Oh, I wish I would have bought the stock when it was $10. Én arra úgy szeretném, hogy akkor vettem volna részvényt, amikor még csak $10 volt. No, go look at Apple stock online. Nem, nézd meg az Apple részvényt online. It's still going up. Ez még mindig emelkedik, Just like MDC. mint az MDC. I got a really great story to tell you guys on how I can get refocused. Van egy nagyszerű történet, amit el tudok nektek mesélni, hogy hogyan találom én meg újra a fókuszomat. I am a little competitive. Én egy kicsit versenyző típus vagyok. And I don't want anyone to beat me to master affiliate. És nem akarom, hogy bárki hamarabb elérje a Master Affiliate-et, mint én. I don't want to be known as the person that got involved in MDC 4.5 years ago. Én nem akarom, hogy úgy ismerjenek engem, mint az embert, aki 4,5 évvel ezelőtt beszállt a My Daily Choice-ba. And went through the jungle cleaning all the brush away. So these people had a wonderful path to follow. És hogy ment a macsétával ment át a dzsungelen a bokrokat írtva, hogy az embereknek egy gyönyörű utat, tiszta utat varázsoljon, amit követhetnek. And when new people get involved in the company, they don't know anything about anything other than, oh my God, this is the best company in the world. És amikor az új emberek bejönnek, akkor ők nem tudnak semmi más, csak az, hogy úristen, ez a legjobb cég a világon. If you ever got on one of their calls or one of their Zooms, Hogyha valaha egyszer hallottad az ő kóljaikat, úgyhogy vagy valamelyik zoomjukat, you'd want to sign up all over again. újra beregisztrálnál. Because that's how excited they are. Mert ennyire lelkesek ők. So what really motivates me is watching successful documentaries. De ami engem nagyon motivál, az sikereseknek a történetét mutató dokumentumfilmek. You don't have to like sports. Nem kell, hogy szeresd a sportot. But if you watch documentaries of people that didn't have a good beginning, De hogyha nézed a dokumentumfilmeket azokról, akiknek nem volt könnyű az életüknek, vagy a karrierjük eleje, and then they hit stardom, aztán utána elérik a csúcsot, then they fell to the bottom, utána újra visszaesnek a földre, and then they reinvented themselves. és akkor utána újra megtalálják önmagukat. I think Shandor would say this, there's nothing more exciting than watching a singer or a band reinvent themselves. Szerintem ezzel Sándor is egyetértene, hogy nincs annál izgalmasabb egy zenekart vagy egy zenészt látni, aki újra megtalálja önmagát. So the documentary that's out there right now on the Bee Gees, there's a documentary on the Bee Gees. Van egy dokumentumfilm a Bee Geesről. And so when they first hit the scene, I guess we're gonna sound like the Beatles. Tehát amikor őket megismerték, akkor valahogy hasonlóan hangozottak, mint a Beatles. No, there's only one Beatles. De csak egy Beatles van. Okay, so we got to come up with something different. De akkor valami mást kell kitalálnunk. And the documentary shows how much they struggled. És megmutatja a dokumentumfilm, hogy ők mennyit küzdöttek. Then out of nowhere, disco.
És utána a semmiből előpattant a diszkó. Saturday Night Fever. Szombatesti láz. Staying alive, staying alive. Staying alive. I see Jandor going. Látom Sándort is, hogy követ engem. Okay, so now they're on top. És újra a toppon vannak, vagy most már a toppon vannak. Winning Emmys. Emmy díjakat nyernek. Winning Oscars for soundtracks. Oscarokat nyernek filmzenéért. Overnight. Egy pillanat alatt. No, not overnight. Nem egy pillanat alatt. It seems to us like it was overnight. Számunkra tűnik az, hogy az egyik pillanatról a másikra történt. Oh my God, look how big the Bee Gees are. Ó, nézd meg, mekkora lett a Bee Gees. Some young people on here, like Balázs is Vannak saying. itt fiatalok is, mint például Balázs. No, they're good bands are always out there. Mindig vannak jó zenekarok. And then some DJ radio person in Chicago Aztán volt egy DJ, egy rádiós Chicagóban. said disco is dead. Azt mondta, hogy a diszkó meghalt. And everybody went, És mindenki, yeah, you're right. igazad van. Overnight, they went from filling coliseums Tehát egyik pillanatról a másikra újra ők abból az állapotból, hogy a kolosszeumokat töltöttek meg, to no one liking them. abba az állapotba léptek át, hogy senki nem szerette már őket. All the way up, all the way down. Egyszer fönt, egyszer lent. So this is a good time to give up. Ez egy nagyon jó időpillanat lenne a feladásra. And if you watch the documentary, they almost did. Hogyha megnézed a dokumentumfilmet, ők majdnem feladták. This is when they're all fighting with each other. Ez volt az időpont, amikor ők csak harcoltak egymással. This is when they're mad at their agent. Amikor haragudtak az ügynökükre. They're mad at their manager. Haragudtak a menedzsereikre. They're mad at their fans. Haragudtak a rajongóikra. Why'd you leave us? Miért hagytatok itt minket? We should just give up. Nekünk csak föl kéne adni. But they didn't. De nem tették. They took all the personalities that were fighting. Az összes személyt, aki küzdött, vagy aki For- harcolt egymással, forced themselves to rent a castle in Europe. ráerőltették magukat, hogy kibéreljenek egy kastélyt Európában. Let's focus on the future and create new music. Oda mentek, hogy most fókuszáljunk a jövőre, és hozzunk létre új zenét. Was not fun. Nem volt vicces. But all of a sudden, magic started happening again. De abban a pillanatban újra varázslat kezdett történni. Career takes back off. A karrierjük újra elindult felfele. Now their youngest brother is in. Már a fiatalabb testvérek is benn voltak, And they're promoting their younger brother. akik promotálták a fiatal közösségnek. Andy Andy Give. And then all of a sudden, he dies. Aztán egyik pillanatra a másikra ő meghalt. Band goes back down. A banda megint visszacsúszott. The Bee Gees start separate careers. A Bee Gees külön vált. Are you guys getting this? Érzitek ezt? Let me share something with you that I hope you hear from my heart. Hagyoztak meg valamit veletek, remélem, hogy halljátok, hogy szívből mondom. Ups and downs in your life are going to happen anyway. Az életetekben a hullámhegyek, hullámvölgyek így is úgy is megtörténnek. MDC just magnifies it sometimes. Magnifies it, makes it
makes it more emotional. Tehát az My Daily Choice az csak néha több érzelmet tesz neked bele. So when our lives are recorrecting and we need to sort of reinvent ourselves to get a vision, to focus on the future. Mert amikor az életünk ilyen korrekciós szakaszban van, és újra kell megtalálnunk önmagunkat, és újra a jövőre fókuszálnunk, there's no doubt that your MDC income will go down. akkor nem kérdés, hogy a My Daily Choice üzleted is veled megy lefelé. Because you slowed down and started looking through the mirrors. Mert te lelassultál, mert elkezdtél a visszapillantó tükörbe nézni. We sometimes let off the gas. Néha elengedjük a gázpedált is. We start tapping the brake. Néha elkezdjük a féket nyomogatni. We even think, maybe I need another vehicle. Néha még azt is gondoljuk, lehet, hogy szükségem van egy másik járműre. Until egészen addig we see some people get in the same vehicle that we're in and go, what? Egészen addig, amíg nem azt látjuk, hogy mások beszállnak ugyanabba a járműbe, amiben mi ülünk, és így elhúznak. The vehicle still runs awesome. Alattuk nagyszerűen megy a jármű. Because they got new drivers. Mert új sofőrök vannak. These new drivers are looking at MDC as a vehicle and going, this is the most incredible vehicle I have ever seen. Mert ezek a sofőrök úgy néznek rá, úgy néznek a járművökre, hogy úristen, ez a legjobb jármű, amit valaha láttam. If you had a conversation with Stanisha, hogyha a Stanisával valaha lett volna egy beszélgetésed, and said, tell me something you don't like about MDC. És azt mondod, hogy mondj valamit, amit nem szeretsz az MDC-ben. Tell me something you don't like about Josh and Jenna Zwagil. Mondj valamit, amit nem szeretsz Josh és Jenna Zwagilben. They would say, I can't think of anything. Azt mondják, hogy nekem nem jut most semmi eszembe. Just like when the Europe group, the Hungary and the Romania group was #1. Ez pontosan ugyanaz az érzés, mint amikor a magyar-román csapat volt az első. Laszlo 250, Sándor 250. László Sándor 250-kárral kvalifikált. 100, AirPod 100. Judit lépett 100-kára. Judit lépett 100-kára. The whole group had like 700,000 in volume. Az egész csoportnak 700,000 pontos forgalma volt. Everyone's happy. Mindenki boldog volt. Popping champagne. Pezsgőzés. Everyone getting trophies, getting ranks. Mindenkinek voltak díjai, új szintjei. What happened? Mi történt közben? Need new drivers. Új sofőrökre van szükség. The focus needs to be not on what needs to be repaired, it needs to be on new drivers. A fókuszot arra kell helyezni, nem arra kell helyezni, hogy mi az, amit meg kell szerelni, hanem az új sofőrökre. In basketball, we have a team called the LA Lakers. Kosárlabdában van egy olyan csapat, hogy Los Angeles Lakers. For old people like me, you might have heard of Kareem Jabbar. Akik olyan idősek, mint én, hallhattatok róla, akit említett. Magic Johnson. Magic Johnsonról. There's a documentary that you can watch. Van egy dokumentumfilm róla is. The legacy of the LA Lakers. A Los Angeles Lakersnek a legendája. At one time, they were the worst team in the NBA. Volt egy pillanat, amikor a legrosszabb csapat voltak az egész NBA-ben. No way you can get worse. Tehát nem tudsz lentebb kerülni, mint ahol ők voltak. But a new owner bought them. De megvette őket egy új tulajdonos. A construction guy.
Egy építőipari vállalkozó. named Jerry Buzz. Jerry Buzznak hívták. And he got in, and the very first thing that he said is, we got to find someone that the fans can get excited about. És azt mondta, hogy szereznünk kell valakit, akiért megőrülnek a rajongók. And he recruited Magic Johnson. És ő betoborozta Magic Johnsont. And they called it Showtime. Azt mondja, Showtime. They had nobody no fans in the Forum. Eddig nem voltak rajongóik semmilyen formában. Overnight, they win the World Championship. Egyik pillanatról a másikra viszont megnyerték a világbajnokságot. Magic Johnson wins the most valuable player of the NBA. És Magic Johnson vált a legértékesebb játékosává az NBA-nek. One new player. Csak egy új játékos. Boom! It explodes because everyone starts looking at that person. It's like, look what he's doing. Felrobbant az egész, mert mindenki egyszer rákezdett nézni, hogy ő mit csinál. And they won 3 world championships. 3 világbajnokságot nyertek meg. Then Kareem retired. És utána ő nyugdíjba ment. Then Magic Johnson retired. Tehát a tulaj nyugdíjba ment, utána Magic Johnson nyugdíjba ment. What? Right back to the bottom. És visszaestek a földre. How can you win 3 championships and then you end up being the worst team in NBA basketball? Hogy létezik az, hogy egyszer megnyersz 3 világbajnokságot, és utána visszaesel a NBA kosárlabda legrosszabb szintjére? The LA Forum was sold out. Tehát az LA stadion az összes jegyet eladták. All the A-list singers and actors, Jack Nicholson, all of them are sitting in the front row. Tehát az összes A-kategóriás zenész, színész, például Jack Nicholson ott az első sorban tombolt. Everybody wants to be a fan when you're winning. Mindenki a rajongód akarsz lenni, amikor te győztes vagy. Now you're back down. És amikor visszaesel, No one's showing up anymore. akkor már nem jönnek újra. What do you think's the next thing that happened? Szerinted mi történt velük következő lépésként? Jerry Buzz said the same thing. The owner said the same thing. A tulajdonos ugyanazt mondta. I've done my very best to create the best opportunity that I know how to. Tehát én a legjobb lehetőséget hoztam létre, amit csak tudtam létrehozni. The coach quit. Kilépett az edző. He said, I gotta find another exciting player. Találnom kell egy új lelkesítő játékost. And he got Kobe Bryant. És a következő Kobe Bryant volt. All of a sudden, magic again. És egyik pillanatról a másikra csoda történt, újra. As soon as they signed Kobe Bryant, guess who came to the team? Amint leszerződtették Kobe Bryant, talált ki, hogy ki jött a csapathoz. Shaquille O'Neal. Shaquille O'Neal. Now it's back. Na, ők visszatértek. Win another world championship. Megint nyertek egy világbajnokságot. Some of you are going to get really mad when I say this next statement. Néhányan mérgesek lesztek rá, amikor a következő mondatot kimondom. To earn a new championship, hogy egy következő bajnokságot nyerj, to get your income and your checks higher than they've ever been, hogy a jövedelmedet, a jutalékodat magasabbra helyez, mint ami valaha volt, you need new excited players. Új, izgalmas játékosokat kell szerezned. It took me a long time to learn this. Nekem nagyon hosszú idő volt ezt megtanulnom.
So if you watch the history of me and MDC for the last 4.5 years, Hogyha megnézed az én történetemet a My Daily Choice-ban az elmúlt 4,5 évben, first group I brought in was a lady named Melody Ryba. az első csapat, akit behoztam, őt Melody Rybának hívták. Drive her up. Felemelkedett. Then I found a leader in my other leg named Aaron Parker. Utána találtam egy vezetőt a másik lábamon, Aaron Parkert. To the top. Ő is a topra, csúcsra tört. Then the next thing I go is the other leg and I find Candice Bird Davis. És utána a másik lábon találtam egy vezetőt, Candice Bird Davis-t. Then I find Tomas and Istvan. Utána találtam Tamást és Istvánt. So I can either share with you my secret, Vagy meg tudom osztani veled a saját titkomat, or I could just quit. vagy kiszállhatok. No, I don't want anyone beating me to master. Nem akarom senki, hogy legyen hamarabb master legyen, mint én. And something unique happened for the first time in my network marketing history of 35 years. És valami nagyon különleges történt a 35 éves network marketing karrierem során. Candice Bird Davis went wham up to 500K. A Candice Bird Davis 500K-ra nőtt. Level. Tartotta. Down. Majd csökkent. And she finally went, I just need to find people that already want this. Tehát egyszer nekem csak olyan embereket kell találnom, akik akarják ezt. She gave rings and trophies and gifts and events. She did everything she could to tell her current group how much she loved them and appreciated them. Ő rendezvényeket csinált, gyűrűket adott, ajándékokat adott, trófeákat adott, hogy elmondja a csapatának, hogy mennyire szereti őket. But they were too busy getting in groups talking about how the timing was no longer there with MDC. De ők csak csoportokba verődve arról beszéltek, hogy az időzítése mennyire lejárt a My Daily Choice-nak. They all started looking in the rearview mirror. Elkezdték a visszapillantó tükörbe nézelődni. And Candice is like, Robert, what do I do? Josh, what do I do? És akkor kérdezi, hogy Robert, mit tegyek? Josh, mit tegyek? You gotta find new players. És mondom, új játékost kell találnod. You know why it's easy to find new players? Tudod, hogy miért egyszerű új játékosokat találni? Because maybe they're in a downtrend in their company. Mert ők lehetséges, hogy a saját cégükben vannak egy lefele ívelő szakaszban. And they're not mature yet. És még nem elég érettek. So they want the owners to change, the company to change, the products to change, the comp plan to change. They want everything in the vehicle to change. Mert lehet, hogy ők le akarják cserélni a tulajt, a komptervet, a céget, a terméket, lehet, hogy mindent le akarnak ott cserélni. And they can't go to work until it happens. És nekik ez nem fog megtörténni. Do you guys know any people like that? Ismertek ilyen embereket? When your best years in MDC were years ago, Hogy az a legjobb éved az MDC-ben egy éve volt, when your best months are in the past, amikor, vagy ismersz ilyen embereket, akkor mondja, a legjobb hónapot az a múltban volt. you got to change your focus. You got to change your vision. Ja, hogyha a legjobb hónapod az a múltban volt, akkor csak át kell állítanod a fókuszodat. So Candice says, okay. She finds Damon Coleman. Oké, akkor átállította a Candice a fókuszát, és akkor megtalálta Coleman.
As soon as he started driving the vehicle faster, then that's when all the other people came. És amint ő, az új ember elkezdte a járművet gyorsabban vezetni, akkor kezdtek el a többiek beáramlani. Stanisha knew Damon. Stanisha ismerte Damont. So all of a sudden, she's seeing other people leave her company and go into MDC. És egyszer csak azt kezdte látni, hogy mások otthagyják az ő cégét, és mennek a My Daily Choice-ba. Hang on one second, I'm sorry. Egy pillanat, elnézést. Sending the link to Josh Zwagil. Elküldtem a linket Joshnak. So as soon as she sees that, she doesn't get involved with demand. Tehát amint ő ezt látta, nem a Domanhoz szállt be, She goes underneath Candace's other leg. hanem a Candice másik lábára szállt be. So now you're watching two teams that are fighting to go to super, and they're competing against each other, and they're in separate legs under Candace. És most azt látod, hogy van két csapat, akik harcolnak egymással, hogy melyik fogja előbb elérni a Super Affiliate szintet, és ők a két különböző lábán vannak Candice-nek. All of a sudden, there's 20,000 new customers and affiliates in MDC. És egyik pillanatra a másikra 20,000 új vásárló és affiliate van a My Daily Choice-ban. My group has doubled in the last 60 days. Az elmúlt 60 napban megduplázódott a csapatom mérete. Because of new players. Az új játékosok miatt. People for 35 years have asked me, Robert, how do you motivate your team? Tehát az elmúlt 35 évben azt kérdezték tőlem folyamatosan, hogy Robert, hogy motiválod te a csapatodat? Watch the documentaries about the Bee Gees. Nézd meg a dokumentumfilmjét a Bee Geesnek. There's another documentary called The Last Dance. Van egy másik dokumentumfilm, az utolsó tánc. It's about a little basketball player called Michael Jordan. Egy kis kosárlabda játékosról, Michael Jordanról. How many people know that Michael Jordan won 6 world championships? Hányan tudjátok, hogy Michael Jordan nyert 6 világbajnokságot? 2 times they went back to back, 3 and then 3. Kétszer is volt, hogy 3-3 volt. I want you guys, after I did this Zoom with you guys today, Miután megcsináltuk ezt a Zoomot ma, to ask yourself this one question. kérdezz magadtól meg egy kérdést. When Michael Jordan won his first world championship, Amikor Michael Jordan megnyerte az első világbajnokságát, and he won his last championship, és megnyerte az utolsó világbajnokságát, how many of the players that played with him do you think were the same? szerinted a csapatában hány ember volt ugyanaz? 1. Egy. 1. Scottie Pippen hung around. Scottie Pippen maradt csak vele. So when you start focusing on new players to win your next rank, your next highest check, Amikor új játékosokra fókuszálsz, hogy a következő szintedet elérd, vagy a következő legmagasabb jutalékodat, it only happens with new players that are excited. ez csak új játékosokkal megy, akik lelkesek. The only way to motivate the old players Az egyetlen módja annak, hogy a régi játékosaidat motiváld, when they see the new players and they remember that they were just grateful to have a great company. amikor ők látják az új játékost, és általa visszaemlékeznek arra, amikor ők hálásak voltak azért, hogy mennyire nagyszerű cégük van. Hi, Ladlo. Hello, László! I don't know if he was on here, but I see his picture, so I just had to say that. Láttam meg a képedet, azért köszöntem most. So a lot of you know that I can see your guys' organizations.
Tehát látjátok, vagy tudjátok, hogy én látom a ti hálózatotokat. Laszlo appeared to me on the Zoom exactly when he was supposed to. László akkor jelent meg most itt a Zoomban, a kis kockában nekem, amikor neki meg kellett jelennie. Because I watched Laszlo's volume go up. Mert láttam, hogy például Lászlónak a forgalma emelkedett, Level, stabilizálódott, down, csökkent, back up. és újra felemelkedett. That takes a leader. Ez vezető. That takes a leader to look at, well, other people are driving this vehicle and they're doing really, really well. Maybe I should just focus and find new players. Látta, hogy mások jól vezetik ezt a járművet, lehet, hogy nekem is csak fókuszt kellene váltanom. So the thing that's inspired me my whole life is the concept of reinventing myself. Az egész életemben az a koncepció motivált engem a legjobban, hogy újra megtalálni önmagamat. Vagy I don't want to be the person in network marketing that when someone asks me, hey, Robert, what was your biggest check? Tehát, soha nem akarok az az ember lenni a network marketingben, hogyha valaki megkérdezi tőlem, hogy mennyi volt a legnagyobb jutalékod. How much was your biggest check? Vagy mennyi volt ez a pénz. Oh my God, my biggest check was $282,000 for a month. Azt mondjam, hogy $232,000 volt egy hónapra. They go, when was that? És megkérdezik, hogy és mikor volt ez? Oh, that was back in year 2000. Az 2000-ben. Because you know what old players do? Tudjátok, hogy mit csinálnak a régi játékosok? Old players talk about what it used to be like. Az régi játékosok arról beszélnek, hogy milyen volt régen. When they had their biggest group. Amikor mi volt a legnagyobb csapatuk. When they had the biggest convention. Amikor nekik volt a legnagyobb rendezvényük. They're always talking about the rearview mirror. Ők mindig a visszapillantó tükörből beszélnek. There's a song that Bruce Springsteen plays. Van egy Bruce Springsteen szám, Glory Days. a Glory Days. Let's talk about how great I was in high school. Beszéljünk arról, mennyire nagyszerű voltam középiskolában. Some people, when you talk to them, all they're talking about is how great their life was in the past. Hogyha a legtöbb ember, akivel beszélsz, mindenki arról beszél, hogy mennyire nagyszerű volt az élete a múltban. It's a little funner to market when someone says, Robert, what was your best month? És van egy jó játék, hogyha valaki megkérdezi azt, hogy Robert, neked melyik volt a legjobb hónapod? Last month. A múlt hónap. Last month was my best month. A múlt hónap volt a legjobb hónapom. Oh. Had 11,000 new people come in my group last month. Mert az elmúlt hónapban 11,000 új ember csatlakozott az üzletembe. New 250. Van egy új 250K-s. 4 new 100K. 4 darab új 100K-s. 3 new 50K. 4 darab új 50K-s. 20 new 25K. 20 új 25K-s. 25 more 5Ks. 25 új 5K-s. 130 new 1Ks. 131 új 1K-s. That's when it's fun to recruit people. Na így öröm új embereket toborozni. I say to them, hey, listen, instead of showing you the money I'm making on my back office. Szerintem megmutatom én a webirodában, hogy mennyi pénzt keresek. Watch this. I'm going to go over and click on rank report. Nézd, rákattintok a szint riportokra. New ranks. Az új szintekre. Look at this page. I have 150 new people. Nézd, ez az oldalt, van 145 emberem.
You had 150 new people rank last month? Van 150 embered, aki új szintet ért el a múlt hónapban? Yeah, because when you have new ranks in your group, there are new people that are getting new checks that are bigger than they ever have gotten before. And that group is freaking excited. Igen, mert hogyha van ennyi új minősülésed, akkor az azt jelenti, hogy van sok új embered, ez azt jelenti, hogy vannak emberek, akik életük legjobb jutalékát keresték, és akkor az azt jelenti, hogy ez a csapat marhára lelkes. So I'm more excited about MDC today. Tehát én ma sokkal lelkesebb vagyok a My Daily Choice-ért, because it's the first company I've been involved with in 35 years. mert ez az első cég, amiben az elmúlt 35 évben, szóval amiben benne vagyok az elmúlt 35 évben, that had owners like Josh and Jenna, mert akiknek olyan tulajdonosa van, mint Josh és Jenna, that just said, you know what? We're reinventing everything. akik azt mondják, hogy oké, mi újra feltalálunk mindent. Most companies I've been in, all the other companies I've been involved in, Bármelyik más cég, amiben én benne voltam, they just seem to try to maintain. azok minden csak fent akartak tartani. Have you guys ever heard of a company called Kodak? Hallottatok valaha a Kodak nevű cégről? Every time they had the Oscars, Minden egyes alkalommal, amikor volt az Oscar, the Academy Awards, az Oscar díj átadás, they were held in Hollywood at the Kodak Theater. akkor azt a Hollywoodban, a Kodak színházban tartották. And one day someone came out and went, És egyszer csak valaki azt mondta, maybe we could do digital. Maybe we could go to digital photos. de talán eltérhetnénk a digitális fotók irányában. And Kodak went, that's never gonna work. Kodak azt mondta, hogy ez soha nem fog működni. Like Blockbuster. Olyan, mint a filmek. Blockbuster had a chance to buy Netflix. A Blockbusternek volt egy olyan lehetősége, hogy megvegye a Netflix-t. AOL had a chance to buy Google. Az AOL nevű cégnek lett volna lehetősége, hogy megvegye a Google-t. We hear all these stories about the new way of doing business. Ez mind azokról a történetekről szól, vagy új módokról szól, hogy hogyan lehet új módokon üzletet építeni. And then someone changes the whole game. És egyik pillanatról a másikra valaki megváltoztatja az egész játszmát. And the other companies don't change. És az összes többi cég nem változik vele. And then they disappear. És ők csak eltűnnek ezután. So now when the Academy's awards are given away in Hollywood, Tehát most, amikor az Oscar díjat átadják Hollywoodban, it's now called the Dolby Theater. az most a Dolby színházban adják át. IMAX, surround a sound. Nem tudom, hogy az IMAX az ismerőse valakinek. That will never work. Az nem fog működni. So the last part that I want to share, Az utolsó rész, amit szeretnék megosztani veletek, I love talking about disruption, you know, people that disrupt the industry. Just a moment. That's okay. Shake Zavar. up. Okay, de én szeretek beszélni a zavarról. Because when the internet came out, everyone didn't think that it would change everything. Amikor az internet kijött, amikor az internet megjelent, senki nem gondolta, hogy ez meg fogja változtatni a dolgokat. I couldn't imagine having a training with 300 people all over the world. Tehát nem eszembe se jutott volna valahogy, hogy tudok egy képzést tartani 300 embernek a világ minden tájáról interneten.
I got a great imagination, but I didn't have this in my mind. Tehát nekem jó a képzelőerőm, de ezt nem tudtam volna elképzelni. But when all of a sudden Airbnb came out, De abban a pillanatban, amikor az Airbnb megjelent, do you think they affected the motel and the hotel industry at all? szerintetek ő megváltoztatta a hotel és a motel ipart egy picit is? Why? Miért? People are missing the biggest reason why Airbnb became so big. Tehát ne hagyd ki azt a nagyon fontos miértet, hogy miért lett ennyire sikeres az Airbnb. They allow people like you and I to make money off our property. Ők megengedték az embereknek, mint neked vagy nekem, hogy a saját lakásukból pénzt keressenek. It's called the gig economy. G-I-G, gigabyte. Ezt úgy hívják már, hogy gig economy, tehát a gig gazdaság. Because people are using their phone Mert az emberek a telefonjukat használják, and a website to do business. és a weboldalukat, hogy üzleteljenek. So they changed the game. Tehát ők megváltoztatták a játékot. Look what Uber and Lyft did to the taxi industry. Nézd meg, hogy mit tett az Uber és a Lyft a taxiiparággal. Changed it forever. Tehát örökre megváltoztatta. Why? Because people now can use their phone to get an Uber and they can make money during these hard times giving someone a ride. Mert az emberek egyszerűen csak megfogják a telefonjukat, rendelnek egy Ubert, és azzal az emberek extra pénzt tudnak maguknak keresni ezekben a nehéz időszakokban. Then we got Zwagil. És utána itt van Zwagil. Listen to me closely. Nagyon figyelj rám. I don't look at MDC as being a network marketing company. Én nem úgy tekintek a My Daily Choice-ra, mint egy network marketing vállalkozásra. Josh is disrupting the whole home-based business arena. Josh felkavarta az egész otthonról végezhető munka iparágának arénáját. He's the disruptor, the changer in network marketing. Ő az, aki összezavarta, ő az, aki megváltoztatja a network marketinget. The new people, the new players that are coming into MDC. Azok az új játékosok, azok az új emberek, akik most jönnek a My Daily Choice-ba. You allow people in for free and they make money? Tehát beengeded őket ingyenesen, hogy ők tudjanak pénzt keresni. You give them a free back office? Adsz nekik egy ingyenes webirodát? You give them a free mobile app? Adsz nekik egy ingyenes mobil applikációt? You pay twice as much, sometimes 3 times more than every company? Tehát dupláját, vagy bizonyos esetekben 3-szorosát fizeted annak, mint más cégek? You have over 900 products? Van több mint 900 terméked? And all these brands? És ezek a brandek? You allow people to do presentations about the product and the company? És lehetővé teszed azt, hogy az emberek a termékekről és a cégről, amikor csinálnak prezentációt, and I can go under live stream in my back office and share that link, and if people watch it and buy product and get in, you put them under me? És hogy ennek a linkjét én meg tudom osztani a webirodámból, és hogyha az, aki megnézi a livestream közben, vásárol a terméket, és azt te alám teszed? What are the rest of the network marketing affiliate companies going to do? Mit fognak csinálni a többi MLM cégek? If they don't change and try to copy MDC, they're going to be like Kodak and Blockbuster. Hogyha ők nem változtatnak, és nem próbálják valamiben lemásolni a My Daily Choice-t, akkor ugyanaz fog velük történni, mint a Kodakkal. Eltűnnek, nem fognak létezni. Because like I shared with you guys, the promise that I wanted. Mert amit már megosztottam veletek, az ígéret, amit én akarok, is to never worry about money again. Hogy ne kelljen sose
a pénz miatt aggódnom. And the second one is freedom. És a második dolog az a szabadság volt. And I'll make every one of you a promise. És mindannyiótoknak ígéretet teszek. I'm the kind of guy that you want to block and unfriend. Én vagyok az a srác, aki engem le akarsz blokkolni, és nem akarsz az ismerősöm lenni. Because if you don't get your ass in gear, Mert hogyha nem kapod fel a seggedet, és ha teszed magad sebességbe, my success is going to irritate you every single day. akkor az én sikerem az irritálni fog téged minden egyes nap. You're going to hear about me having new 500s, new super affiliates, new masters. Mert arról fogsz csak hallani, hogy új 500K-m van, új szuper affiliate-em van, új master affiliate-em van. And you'll never want to tell people, oh yeah, I did MDC one time. És nem fogod azt akarni mondani, hogy igen, én is voltam az MDC-ben valamikor. I was in that company for a while. Ott voltam egy darabig ebben a cégben. Because they're going to look at you and going, have you lost your mind? Mert úgy fognak rá, hogy elment az eszed? You had a part of being Apple. You had a part of being, being involved with Amazon. You had a part of being with Facebook, and you just said, no, thank you. Ez lehetőséged lett volna mondjuk a részese lenni az Apple-nek, vagy az Amazonnak, vagy a Facebooknak, és az ugyanolyan azt mondtad, hogy nem, köszi. Josh Zwagil will go down in history as one of the individuals that changed home-based businesses forever. Josh Zwagilt úgy fogják a történelemben emlegetni, mint azt az embert, aki megváltoztatta az otthonról végezhető munkának az iparágát. When everyone's looking for flexibility and freedom, hogyha valaki a rugalmasságot és a szabadságot keresi, they don't want to get a job and they don't want to sit in an office anymore after COVID. És nem akarnak egy munkahelyet, vagy nem akarnak egy irodában ülni a COVID után. There's a new phrase in the United States that I don't know is happening in Europe, and it's called quiet quitting. Van egy új kifejezés az USA-ban, nem tudom, hogy hallottátok-e valaha Európában, ez a quiet quitting, azt úgy tudnám lefordítani legjobban talán, hogy csöndes felmondás, vagy csöndes lelépés, inkább ez a csöndes felmondás. So people right now are saying, I'm looking to have fun. I'm looking for flexibility. I want to work certain days and have certain days off. I don't want to drive in rush hour traffic to go sit in a damn building all day. I don't want to do that anymore. Az emberek azt mondják, ez azt jelenti, hogy ők élvezni akarják azt, amit csinálnak. Ők meg akarják szabni maguknak, hogy például ezen a napon dolgozok, ezen a napon nem dolgozok. Mennyi az, amit dolgozni szeretnék, hogyan akarok dolgozni. Nem akarok a dugóban ülni minden nap, hogy egy öreg épületben üljek. Never in the history of my life, 60 years of age, have I seen help wanted signs on every business. What was the end? Sorry. Help wanted. People can't find people that want to work. Tehát én 60 év alatt soha nem láttam a történelemben olyat, hogy cégek nem találnak embert, aki akarna dolgozni náluk. McDonald's and fast food restaurants are giving people signing bonuses to come work at a fast food restaurant. Például a McDonald's és a többi gyorsétterem szerződés aláírási bónuszt kínál most már, hogy az emberek egyáltalán oda akarjanak menni dolgozni. People are not just looking for money anymore. Az emberek már nem csak a pénzt keresik. They're looking for a better lifestyle. Egy jobb életstílust keresnek. So without further ado, let's introduce you to the guy that created this entire thing. Tehát anélkül, hogy tovább ragoznám, hadd mutassam be nektek azt az embert, aki ezt az egészet létrehozta számunkra. And I'm more excited now about MDC and working with Josh change this industry than any time in my entire life.
És én most sokkal lelkesebb vagyok, hogy ezzel és Josh-sal dolgozhatom, mint valaha bármiért az egész életemben. My friend, the best owner I ever met, A barátom és a legjobb tulajdonos, akivel csak valaha találkoztam. Josh, you there? Josh, I'm here. Can you hear me okay? itt vagyok, hallottok engem? Everybody do the hand waving. Yay, Mindenki Josh. integessen így Joshnak. Take it away, Josh. Fantastic. Well, hey, first off, I just want to say thank you to Robert for all of the amazing, kind words. I really appreciate it. Először is köszönöm Robertnek ezeket a kedves szavakat, én ezt nagyon értékelem. And I also want to congratulate you guys on all of your success that you've had in the European markets. És mindenek előtt szeretnék gratulálni nektek az összes sikeretekért, amit elértetek az európai piacon. And so my wife and I, Jenna, we started My Daily Choice in 2014. It's actually crazy to even say that it's been really like 8 years of doing this business. 2014-ben alapítottuk Jennával, a feleségemmel a My Daily Choice-t, és igazából őrület belegondolni is, hogy 5 éve ezt az üzletet építjük. And in 8 years of doing this business, I have never witnessed what I am witnessing now in My Daily Choice. És ez alatt a 8 év alatt soha nem tapasztaltam azt, amit most tapasztalok a My Daily Choice-ban. At the beginning of this year of 2022, in April, we launched our new 2.0 technology. Áprilisban elindítottuk, mint tudjátok, az új technológiánkat, a 2.0-ás technológiát. We continue to expand our house of brands. Tovább bővítettük a brandek házát. We made some enhancements to our compensation plan. Csináltunk egy kis javítást a kompenzációs tervünkön. And we set out to really disrupt the network marketing industry. És mi elhatároztuk, hogy tényleg felkavarjuk a network marketinget. And that is exactly what is happening right now, not just here in the United States, but in Europe, in Asia, in Africa. There is so much momentum right now in My Daily Choice. And so even though we've been around for the last 8 years, really in the last 60 to 90 days, the momentum has been incredible. És pontosan ez történik. De nem csak itt az Egyesült Államokban, hanem Európában, Afrikában és Ázsiában is, mert ez a momentum, ami az elmúlt 60-90 napban történik, ez egyszerűen fantasztikus. And let me just quickly explain some of the reasons why we're creating so much momentum and why there are leaders from all over the industry literally flooding to My Daily Choice right now. Hadd magyarázzam el nektek az okot, hogy miért történik ez, és miért van az, hogy a vezetők az iparágból egyszerűen ömlenek most a My Daily Choice-ba. And I believe that if you take the things that I'm about to share with you and you start sharing it in your communities, with your leaders, with prospects, it'll be a game changer for you, because these are the differentiators about My Daily Choice, like what makes the company different compared to what else is out there. És biztos vagyok ebben, hogyha ez az, amit én megosztok veletek, elkezditek ezt kommunikálni, ezt mondani a jelöltjeiteknek, a továbbadjátok a vezetőiteknek, a csapatotoknak, akkor ez megváltoztathatja a ti játékotokat is, mert szerintem ezek azok a dolgok, ami miatt történt ez a momentum. So the first one is the house of brands. I think I can speak on behalf of the leaders in the company, but this is one of the things that makes My Daily Choice so unique, is having a multi-category approach when it comes to the product offering.
Tehát az első az a brandek háza, vagy a márkák háza, mert ez egy nagyon különleges erő a My Daily Choice-ban, hogy egy széles termék kínálat, vagy amikor a jelölt megszólításánál egy választható termékopciót tudunk kínálni. So in like most companies, right, like people have to chase products. You know, you're in a skincare company and then you leave and you go to a nutrition company, then you're in a nutrition company and you leave, you go to a weight loss company, and then you're like, you know what? I'm going to go digital. So then you leave and you go to a crypto company or a travel company. But what if you had the ability to be in all those categories at the same time? Then leaders would never have to chase products again in our industry. And that's one of the reasons why there's so many people coming to My Daily Choice right now. Mert az emberek nagyon sok esetben termékeket üldöznek, vagy termékeket követnek. Először benne van mondjuk egy fogyókúrás cégben, utána vált. Utána bemegy egy kozmetikai cégbe, csak kozmetikai termékekkel foglalkozik, utána vált. Utána bemegy mondjuk egy vitaminoshoz, utána vált. Utána menjünk egy kicsit digitális irányba, aztán vált, de mi lenne akkor, hogyha nem kellene termékről termékre ugrálni, és úgymond a termékeket keresni, hogy mi a jó, hanem minden meg lenne egy koncepcióban, egy cégben. So in My Daily Choice, there's 10 brands, and between those 10 brands, there's 950 SKUs, and it's a hybrid of physical products and digital products, everything from CBD to essential oils to fuel treatment to weight loss products to travel, crypto, and so on. And so that gives you a huge advantage in the marketplace. Óriási előnyt ad neked az a piacon, hogy a My Daily Choice-nál ugye 10 brand van, és a 10 branden belül több mint 950 különböző termék, és ezek a brandek mindent tartalmaznak, a fizikai termékek különböző tárházát, a digitálisat, például a kriptót, az utazást, és ez egy nagy előnyt ad a piacon a másokhoz képest. The second thing that's really attracting a lot of leaders right now is the compensation plan, because in our industry, it really doesn't matter how great your product is if there's not a good pay structure for leaders of all levels to earn income. Then ultimately you're just left with a company with a great product, but you can't create momentum. And here at My Daily Choice, it kind of feels like we have the best of both worlds, because not only do you have this big house of brands where you have all these different products to market globally, but you have a compensation plan that backs it. And so for the new person, they can earn a lot of money. For the veteran leader, they can earn a lot of money. And it just seems like in our plan, leaders are earning 2 to 3 times what they would make in another company with the same exact structure, same number of people, and same volume. A második dolog, amit szeretnek a My Daily Choice-ban, az a kompenzációs terv. Mert igazából hiába van az embernek bármilyen jó vagy egy cégnek bármilyen jó terméke, hogyha nincsen mellette egy jó kifizetés, hogyha nem tud vele a kifizetéssel a vezető egy jó momentumot csinálni, akkor igazából teljesen mindegy, hogy milyen a termék. És nálunk ez mind a 2 láb megvan a brandek háza, illetve megvan a kifizetés is, mert úgy tűnik, azt mondják a vezetők, hogy pontosan ugyanazzal a forgalommal, mint amit más cégekben megcsinálnának, 2-3-szor többet keresnek, mint más cégekben keresnének, amikor bejönnek, azonnal jól tudnak keresni, és a veterán vezetők, tehát a már régóta vezetői szinten lévők is jól tudnak keresni. And then the third thing is our cutting edge technology, which really this is a conversation that no network marketing companies right now are having. Most companies are only focused on their product, or they're only focused on their compensation plan. But when it comes to systems, I believe it's one of the most important things in our industry. If you do not have a system for duplication, for marketing, for automation, smart ways to build your business, then ultimately you're going to struggle as a network marketer. And
We've got it all in My Daily Choice. És ami meg a legfontosabb a jelen pillanatban, a network marketing iparágban, az a technológia. És nekünk a legmodernebb technológiánk van, ami semmelyik másik network cégnek nem áll a rendelkezésére, mert vannak cégek, akik mondjuk a termékre fókuszálnak, vannak cégek, akik a kompenzációs tervre fókuszálnak, viszont a technológia hiányzik. És hogyha nincsen egy cégnek egy jó szisztémája, nincsen egy duplikálható rendszere, vagy egy olyan vagy egy olyan lépésről lépésre követhető egyszerű megoldás, akkor csak szenvedni fognak a hálózatépítők munka közben. And I know that some of you are already, top leaders in the business and you're familiar with our tech. Some of you may not be. But here's just a couple examples, like being able to have access to a mobile app, having access to capture pages, autoresponders, all of the resources that you need to build your business, shareable cards, and even a recent one that is now even being used by leaders in Hungary is the live stream technology, being able to do a live stream in Hungarian or Italian or Romanian or a different language and have people being able to check out for products on the live stream. That's not just something that's never been done before in our industry, but it's creating a massive edge for My Daily Choice leaders. And you get access to all of this technology for free. There's no cost, no website fee, no enrollment fee, none of that. And that's another reason why there are so many leaders coming to My Daily Choice right now. Lehet, hogy már tudom, hogy vannak köztetek sokan, akik top vezetői a My Daily Choice-nak, régi vezetői, vannak olyanok, akik viszont újabbak, és ők lehet, hogy nem ismerik a példákat, hogy milyen technológiai megoldásokról beszélünk. Például az, hogy van egy applikációnk, amit tudsz használni, vannak a megosztható érkeztető oldalak, vannak az elkapó oldalak, a videók, van megosztható kosár, bevásárló kosár, amit tovább tudsz küldeni a vásárlóidnak, vagy a legújabb technológia, ami igazából a különbséget adja például a többi céghez képest, mert sehol máshol nem létezik ez. Ez az úgynevezett a livestream, ugye az élő közvetítés, amit tudom, hogy többen is csináltok Európában, több vezető is csinál Európában, akár magyarul, románul, vagy bármilyen más nyelven fel lehet mondani egy prezentációt erre, és a prezentáció közben vásárolni tudnak a jelöltek. Josh, are you here? Szerintem elvesztettük Josh-t. He just got kicked off. I'm going to send him the link right now. Okay, thank you. Kiesett a Josh, újra küldi neki a Robert a linket, és mindjárt visszajön. You there, Josh? Adjatok a Jenna Zwagil nevű telefonnak hostot, léci. Yeah, it's under Jenna, Aniko. So whoever's admin, if they can make sure to add Jenna. Yes. Okay. We try to. Okay, Josh is also here. Kérlek, adjatok co-hostot Joshnak és Jennának. Köszi.
Can you hear me okay, Nico? Yes, yes, now we can hear you. Now you're Okay. muted again, as I see. Okay. No, okay, we hear you, yes. All right. So the last thing I wanted to share with you guys about the technology is that sorry, I got unmuted again. All of the technology in DC is 100% free. És amit még szerettem volna megerősíteni a technológiánkkal kapcsolatban, hogy ez 100%-ban ingyenes mindenki számára. So that gives you a huge edge as you're building your business, is having access to all of the marketing tools and systems that are available. Tehát ez egy óriási ütőkártyát jelent számodra, amikor építed az üzletedet, hogy ez mindenki számára így elérhető. So those are the reasons. Those are some of the reasons why people are flooding to My Daily Choice right now. And one of the things I want to share with you guys is now is the time to start running in Europe. Ez az oka annak többek között, ez a három dolog, hogy ömlenek most be a vezetők a My Daily Choice-ba, és igazából Európában is eljött az idő, amikor el kell kezdeni rohanni. And so the big leaders right now in network marketing are coming to My Daily Choice. The train is. Tehát a nagy vezetők, trénerek érkeznek a My Daily Choice-ban jelenleg. In the last 30 days, we have recruited leaders all over Europe and in other markets globally. Az elmúlt 30 napban rengeteg vezetőt toboroztunk Európában és globálisan sok helyen. Some of the biggest multiple seven-figure earners in Europe have already joined My Daily Choice. Tehát például a többszörös millió dolláros jövedelmű európai vezetők csatlakoztak már a My Daily Choice-hoz. And so the momentum's already coming in My Daily Choice, and it's already here. But I want to share with you guys that now's the time to get more serious than you've ever been before about My Daily Choice. Tehát, a momentum érkezik, sőt, már itt van a My Daily Choice-nál, és azt szeretném mondani nektek, hogy most van itt az idő, hogy a lehető legkomolyabban vedd a My Daily Choice-t. Now's the time to get locked in for convention, to promote smarter, to promote harder, to reach out to more people, spread the word as quickly as possible about My Daily Choice, the products, and the opportunity. Because if you don't, somebody is in Europe, and you want it to be you first, because really with your team, you guys were here first in Europe, and now is really your chance to shine. Tehát oszd meg az információkat, a terméket, a céget minél több emberrel, minél gyorsabban, legyél ott a rendezvényen, a conventionon, vigyél el embereket a conventionre, mert ti voltatok ott először Európában, ti vagytok velünk a legrégebb idő óta, itt van az idő, hogy tündököljetek, viszont hogyha nem vagytok elég gyorsak, akkor, hogyha nem ti, akkor más fogja megszólítani azokat a vezetőket, akiket ti akarnátok. Within the next 2 weeks, we're going to be making a major announcement. And one of the announcements is going to be around our payment stack, My Daily Choice. And we're going to be announcing some new payment options that you guys will be able to take advantage of in Europe, which I think you guys will be really excited about. Other network marketing companies will pay JCP payment options that will help you guys your business way more seamlessly throughout Europe.
Okay. It was a bit cutting, but I think I got it. Tehát egy 2 héten belül lesznek bejelentések. Az egyik az a fizetési metódust is érinteni fogja, mert be fogunk vezetni egy új fizetési metódust, azt nem hallottam, hogy befele vagy kifele fizetési metódust, de ez meg fogja könnyíteni az üzleteteket. Ez egy valamilyen SEPA utalási forma, csak nem tudom melyik irányba. And we also have a big convention coming up in November, and I would highly recommend to join us there at our convention. So you can still purchase a live ticket or you can purchase a live stream ticket, but I highly recommend it. We're getting into some new amazing categories. We've got some really cool new products that are going to be launched. There's going to be amazing training, and I believe there will be new 500K and super affiliates at this convention that'll be training for the very first time. Brand new leaders that have joined the business 60 days ago are already ranking up to 100K and 250K like that. And we're going to get to see that coming into this next convention. There's leaders going to be, they're going to be there from all over the world. And so I hope you guys join us at that amazing event. Lesz egy nagyszerű rendezvényünk, a conventionünk novemberben. Nagyon remélem, hogy minél többen el fogtok jönni, még vannak jegyek, akár személyesen, hogy ott legyetek, akár az, hogy az élő közvetítést figyeljétek. Lesz új brand bejelentés, lesznek új termékek, és nagyon-nagyon jó képzések lesznek, és valószínűleg lesz új 500K, új szuper affiliate is, és azok közül is fognak képzést tartani, akik most akár 60 napja csatlakoztak a céghez, és egyik pillanatról a másikra érték el ezeket a magas szinteket. I believe that within the next 3 years, we're going to be a multi-billion-dollar company, and we're going to have more than 100 super affiliates in My Daily Choice. That's the second to highest rank in the company, and it all starts with what's going to happen in Orlando coming out of that convention. Én biztos vagyok benne, hogy 3 éven belül egy többszörös milliárdos dollárban céggé válunk, ahol van több mint 100 darab szuper affiliate. Én ebben biztos vagyok, és ennek az alapjait fogjuk lefektetni, tehát minden Orlandóval fog kezdődni. Last but not least, I just want to congratulate all of the leaders that helped put this event together. I know, you had Tomas, you and Nico, we had East of or Laszlo, so many amazing leaders throughout this European team. So I want to congratulate all you guys. Thank you for all of your hard work, and really excited to get to celebrate with you guys at convention. And again, now's the time to get serious, get to work, and crush it there in Europe. És szeretnék még egyszer gratulálni nektek, hogy összehoztátok ezt az online rendezvényt. Szeretnék gratulálni az eddig letett munkátokért, Tamásnak, Istvánnak, Sándornak, Juditnak, Lászlónak. Nagyszerű vezetők vagytok, és alig várom, hogy együtt ünnepeljünk Orlandóban. És még egyszer, itt az idője Európában, hogy szaladjatok, siessetek. So that's all I really had for you guys today. And again, I'm just so grateful to be able to get to speak, to your guys' team and get to work with some of the leaders in your organization. It's been a pleasure. And we really look at it's our second largest market in the whole company, and we're going to be a bench that we're going to be doing a world tour. Hungary is one of the places on the list that Jenna and I are going to be going to do a major event next year. So very excited. Can't wait to see you guys in person, get to work with all of you. And again, let's all go out and let's crush it. Let's make 2022 the best year ever. Let's end strong, go into 2023 and break some serious records.
És igazából ez volt az, amit szerettem volna veletek megosztani most, és alig várom, hogy találkozzunk minél többen Las Vegasban, és még egy info, hogy egy roadshow-t fogunk összerakni, ami Magyarország is szerepel a következő évre, hogy meglátogassunk benneteket Jennával együtt, de addig is itt van az ideje Európának, és végezzük nagyon erőteljesen, vagy zárjuk nagyon erőteljesen a 2020-as évet, és robbantsuk fel az európai piacot. So that said, I'm going to turn it back over to you, Aniko and Robert. Thank you so much for having me on, and look forward to blowing it up. Let's make it happen. Thank you so much, Josh. Thank you so much to joining us. Thank you, Josh. Visszaadom a szót Enikőnek és Robertnek. Köszönöm, hogy itt lehettem veletek, örültem neki. Thank you so much, Josh. Well, thank you, everybody. I love and appreciate you. And again, I'm so happy and proud to be involved with every one of you. Köszönöm szépen mindenkinek, és nagyon örülök, hogy itt lettem. Köszönöm, hogy itt voltatok, és mindannyiótokra nagyon büszke vagyok. For some of you that are listening to this for the first time, hogyha valaki ezt legelőször most hallgatta, you could not be working with a better group of leaders. Nem tudnál jobb vezetői csapatot találni magadnak, mint ezek a vezetők itt. All the financial dreams that you've ever had in your life, all the fulfilled and amazing experiences that you wanted in your life, these leaders can show you how to obtain them. Ezek a vezetők meg tudják neked mutatni, hogy bármilyen fizikai célod, ami volt csak az életedben, vagy pénzügyi célod, ami csak volt az életedben, hogy hogyan tudod elérni. In 35 years of doing this industry, I have never worked with a higher quality, nice human beings in my entire life than this group right here. Az elmúlt 35 éves karrierem során sosem dolgoztam még ennyire magas kvalitású, kedves emberekkel, mint akik ebben a csapatban vannak. So each and every one of you have a very special place in my heart. Tehát mindannyiótoknak van egy nagyon-nagyon különleges helye a szívemben. Please don't let the information get to Candice and her group. Légy, ezt az információt ne adjátok át Candice-nek és az ő csapatának. But this is my favorite group. De ez a kedvenc csapatom. By far. Messze a legkedvencebb. You're such amazing people and you have such a wonderful heart, and we just cannot allow these new leaders to go by us. És egyszerűen fantasztikus szívetek van, fantasztikus emberek vagytok, csak egyszerűen nem engedhetitek meg, nem engedhetjük meg, hogy ezek az új vezetők elhúzzanak mellettünk. If you won't do it for you, please do it for me. Hogyha magadért nem csinálod meg, akkor csináld meg értem. I want the first super affiliate to be in this group. Én azt akarom, hogy az első super affiliate ebben a csapatban legyen. I know you can do it. Tudom, hogy meg tudod csinálni. I love and appreciate you. Nagyon szeretlek és nagyon értékellek. I'm here to help you. Itt vagyok, hogy segítsek. Recruit new players. Toboroz új játékosokat. Be a leader and let the people follow you that are bringing in new people. Legyél a vezető, és az emberek követni fognak, és ők is hoznak új embereket. I love you with all my heart. Have a great night. Szeretlek teljes szívemmel, és legyen egy nagyon szép éjszakád. See you soon. Bye-bye. Találkozunk hamarosan. Thank you very much, Robert, for all the stories, all the inspiration and everything what you said. And thank you so much also, Josh, for joining us and sharing the insights, sharing the information. We are very happy that we could have both of you, and we appreciate your time and all your knowledge and heart. Thank you very much. Thanks, Have a Aniko. great day.
Amazing job. You're so awesome. Bye-bye. Thank you, Robert. Bye-bye. Köszönjük szépen Robertnek, csak megköszöntem Robertnek és Joshnak, hogy velünk töltötték ezt a mai estét, és szerintem mindannyian rengeteg inspiráló gondolatot kaptunk. Ezek után ne aludjunk, hanem használjuk ki ezeknek a gondolatoknak az erejét. Egy fantasztikus estét kívánok mindenkinek. Sziasztok!